A háború sújtotta Budapesten a Református Kót Misszió Vörösmarty utcai elemi és polgári leányiskolája, valamint leánynevelő intézete különleges sziget volt. Jane Haining az internátus vezetője, és Prém Margit a polgári és kereskedelmi tagozat igazgatója 1944 márciusáig zsidó lányok százainak nyújtott otthont és biztonságos menedéket az iskola falai között. Filmünk főszereplője, Rostás Jenőné Berényi Ágnes 6 évesen került a skótba. Személyes sorsában a Terézvárosi iskola történetének legdrámaibb időszaka is tükröződik. Hát a nagypapám és a nagymamám jött ide, meg a testvéreik. Ők Galíciából jöttek, Lemberg mellől jöttek. Tulajdonképpen azért jöttek, akkor esküdtek meg Lembergbe, mert mind a kettőjüknek a testvére itt élt Budapesten, és írták, hogy milyen jó élet van itt, és milyen jó, és ott azon a környéken nagyon sok pogrom volt. Vegyük sorra a két apukát, az eredetit, Hát aki Palesztinába ő ment. 38-ban gazdasági okokból elment Palesztinába, hogy ő úgy gondolta, hogy ott majd valami csoda fog vele történni ott. És aztán tulajdonképpen alig volt ott, mikor kitört a második világháború. És attól kezdve mi már nem tartottuk a kapcsolatot. Mikor apám elment, akkor az anyámnak kevés volt jövedelme, hogy a lakbért kifizesse, és akkor visszaköltöztünk, illetve a nagymamáékhoz, és akkor nekem egy aranykorszak volt az 5 éves koromig. Az ott maga a boldogság, hogy ott velük lehettem, és akkor 1941 nyarán egyszer csak az anyu fogott engem, és bevitt a apai nagynénikémhez. És akkor a nagymama kikísért bennünket a ház sarkáig, és az volt az utolsó kép róla, hogy ott integettünk egymásnak. Kamenec-Podolszk, ahol végül is megölték őket, ez nem oda vitték, hanem elszórva falvakba, a környéken. Csak begyűjtötték azt a rengeteg embert, és Kamenec-Podolszk határába, akkor még ilyen elvadult rész volt, és ott 2 napig legépuskázták ezeket a szerencsétlen embereket, gyerekeket, öregeket, mindenkit. Vagy 18 vagy 23 ezer embert az ország egész területéről és Budapestről is. Akik nem tudták igazolni az állampolgárságukat, azokat vitték akkor el. 2 nagybácsikámat és az egyik nagybácsikámnak a családját, a feleségét és a kis Lacikát, az én unokatestvéremet, aki akkor volt 6 éves. És a Rumbach-Sebestyén utcai zsinagógába gyűjtötték össze őket, anyámat is elvitték, őt a munkahelyéről vitték el. Ő se volt magyar állampolgár? Hát ő itt született, Budapesten, és nem számított annak. És akkor az anyu lefizette az egyik, akkor így mondták, hogy detektív, ő lefizette, hogy engedje őt ki. És akkor kiengedte őt, de folyton a nyakára járt még pénzért, és akkor anyu megbeszélte a nagybácsikámmal, az apai nagybácsikámmal, hogy addig menjen el az ügyvédhez, és próbálja az ő állampolgárságát a férje révén megszerezni. És akkor oda, mikor kiszabadult innen, akkor oda rohant az ügyvédhez, és a nagybácsikám már jött le a lépcsőn, boldogan, hogy el van intézve. Hát ez egy rendkívül nagy öröm volt, és 2 hétig voltam én a nagynénikémnél, nem mertek hazavinni, nehogy engem is elvigyenek. És akkor 2 hét után jöttek értem az anyukám, meg a nagynénikém, unokanővérem, és taxival mentünk haza, és olyan furcsa volt, amikor bementünk a lakásba, olyan csönd volt, és olyan üres volt minden. És akkor elkezdtem keresni, hogy hol vannak a nagymamáék. Mi az egész lakásban végig
kutattam, és hát persze nem voltak, és akkor hát őrjöngtem. Én akkor szerintem egy idegsokkot kaptam, és álltak anyuék, és csak döbbenve néztek rám. Én attól kezdve búskomor voltam. És tulajdonképpen ez az egész háború végéig, amíg anyu újra nem ment félre, addig ez a búskomorság bennem volt. Én nagyon vágyottam utánuk. Anyu 3 helyen dolgozott, hogy meg tudjunk élni, és azért nem tudta megoldani, hogy mert akkor még nem volt napközi. Hogy én az iskola után akkor hol legyek, ő nem akarta, hogy egyedül legyek, de neki dolgozni kellett. És akkor a családnak volt egy baráti házaspár, és ők mondták, nekik ott volt üzletük az Andrássy úton, egy ilyen gyerekruhaüzlet, és akkor mondták, a Gyuri bácsi, hogy ő szokta látni, hogy a skót iskolából mennek sétálni, és olyan szépen vannak öltözve, és mindig mennek az Andrássy úton ebéd után sétálni, és hogy próbálja meg az anyu. És akkor ő elment, és akkor beszélt a Miss Héninggel, és akkor felvettek oda. És 6 éves koromba kerültem első ellemibe, 6 éves, 42. szeptemberébe, oda egy kelengyét kellett vinni. Ezt akartam mondani, ez nem lehetett egy olcsó dolog, hogy nem. Tudta az édesanyja ezt? Úgyhogy a Miss Héning megtudta, hogy az apám nincs itthon, és engedményt adott. Az intézet a 3. emeleten volt, és az első-második emeleten az iskola volt. Én a földszintre jártam, mert az ellemi első osztály, második osztály ott volt. Ott nagyon jó nevelést kaptunk, és alapvető dolgokra megtanítottak. Mire? Például teríteni. Ez csak úgy most eszembe jutott, hogy nekünk kellett teríteni. És van a bizonyítványban egy olyan, hogy a 7-es munka. Egy hétig nekem kellett vinni a leveses tálat az asztalra, meg leszedni. Egyszer el is törtem egyet. Reggel 6:30 után jött be a Tante Lize, a nevelőnő, és oda ment az ablakokhoz kinyitni télen is, és akkor Aufstehen Kinder, és akkor minden gyereknek gyorsan ki kellett ugrani az ágyból, és akkor kirohantunk a mosdóhoz. És akkor mosdás öltözés után mentünk az ebédlőbe reggelizni. Hétköznap, mikor az iskolából mentünk ebédelni, akkor ebéd előtt mindenkinek oda kellett menni a tanári asztalhoz, és a Miss Héningnek elmondani, hogy mi volt az iskolában, hát csak egy mondattal, de azt angolul kellett. Annak ellenére? Hogy nem tanulták, de ezt megtanultuk, el is felejtettem. Minden vasárnap ott a missziónak az ima termébe voltunk, és egy hónapban egyszer a Fasori templomba mentünk. És én ott megtanultam tulajdonképpen nagyon sok mindent, ami nekem hasznomra vált, mikor szükség volt már a bujkálás alatt. Ez nagyon hasznos volt akkor nekem. Vasárnap délután a Miss Héningnél mindig volt egy kis összejövetel, és a Baconi Lajos lelkész volt ott, a Prém Margit volt ott, ilyen teára hívta meg őket, mert mi ott leselkedtünk. És még emlékezetes volt a karácsony este, mert tulajdonképpen én akkor láttam először karácsonyfát, gyönyörű volt, egész a mennyezetig ért az ebédlőbe, és nagyon ilyen angol vacsora volt, szóval ilyen kelbimbó, meg pulyka, szóval ilyen nem volt máshol, és nagyon finom volt. De a vacsora megkezdése előtt megkaptuk az ajándékokat. Egyenként a Miss Héning szólított bennünket a tanári asztalhoz, és akkor megkaptuk az ajándékot. A második osztályban a 44, az rosszul kezdődött nekem az év, mert első este töltött karalábit kaptunk vacsorára, és
én a karalábét, a főtt karalábét nagyon most se eszem, a szagát írtozom, és az volt vacsorára, és én azt nem ettem meg. Úgyhogy el lettem küldve az asztaltól, és aznap nem kaptam vacsorát. Szóval ez így ment ott. És akkor második Ellemibe, ugye akkor már háború volt, és akkor jöttek a bombázások, akkor szörnyű volt, mikor éjjel kellett lerohanni a pincébe, és akkor jött a 44. március 19, mikor bejöttek a németek, és akkor mentünk anyuval még az Andrássy úton egy nagynénikémhez délután, és a német tisztek már ott sétáltak az Andrássy úton, teljes otthonosan, és hát rettenetesen megijedtünk, úgyhogy többet az anya szóval nem mentünk ki többet. Sárga csillagot kellett viselni? A sárga csillagot április 5-én kellett felvarni. A Miss Héning behívott bennünket az irodájába, akik még ott maradtunk. Tudnélik, március 20-án a vidéki gyerekeknek a többségét hazavitték a szülők. És mi ott maradtunk még, és akkor ő behívott a szobájába bennünket. Mennyien voltak? Hát olyan 15-en, 20-an körülbelül, és talán 15-en, és az Miss Héning mondta, hogy föl kell varnunk egy kanári sárga csillagot a kabátunkra, és meg ha ruhába megyünk már, akkor azon is kell, hogy legyen. Nagyon sírtunk, és ő velünk együtt sírt. Ő nagyon oda volt ezért, nagyon. Csak zsidó gyerekek voltak akkor? Hát az intézetben a vidékiek elmentek, azt hiszem, hogy a református gyerekek is elmentek, de ő hozzá csak a zsidó gyerekeket hívta be, de kevés, szóval mi voltunk többségben tulajdonképpen, mert az egyetlen iskola volt, ahova felvettek bennünket. És ahol ilyen szellem volt. Hát ilyen volt ugye az iskolának az igazgatónője, a Prém Margit, és ilyen volt a Miss Héning, aki a internátusnak a vezetője volt. Ági néni, mikor készült ez a kép? Azt akarom pont mondani, igen, hogy ez a kép 1943. Júniusban készült, az év végén, az iskola év végén. Tehát a 42-es, 43-as tanév végén, akkor én 7 éves voltam. Itt középen ül Prém Margit, aki az egész iskolának volt az igazgatója, mellette Miss Héning, aki az internátusnak volt az igazgatója, ő Jolán néni volt, aki a nagyoknak volt a nevelőnője, ez pedig a mi nevelőnőnk Tante Líze. Ő pedig a szakácsnő, aki azzal vált hírhetté, hogy ő meg a veje jelentette fel a Miss Héninget 44-be. Ez én vagyok. Egyik reggel, a reggeli után mondták, hogy 2 német tiszt van a Miss Héningnél, és akkor a ebédlő folyosójának az ablaka, az pont szembe volt a Miss Héning szobájában, illetve az előszoba ajtóval, a teraszra nézett ez a folyosó, és ott álltunk, és vártuk, hogy mi van a Miss Héninggel. És akkor órák teltek el, és akkor egyszer csak olyan 11 felé lehetett, hogy kiléptek az előszoba ajtón, 2 gestapo tiszt volt, utólag tudtam meg, és Miss Héning, és mentek a teraszon a lépcsőház ajtó felé. Mi meg hátul, volt egy hátsó ajtó is a lépcsőházra, mi meg oda rohantunk, és kimentünk a lépcsőházba, és nagyjából egyszerre érkeztünk meg velük, és akkor elindultak a lépcső lefelé, és akkor mi ott sírtunk, és a Miss Héning hátrafordult, és mondta, gyerekek, ne sírjatok, ebédre itthon leszek. Soha többet nem láttam, soha többet.
Mikor elvitték a Miss Héninget, akkor bennünket a tanárok azonnal összecsomagoltak, és Még aznap? még abba az órába. Azonnal összecsomagoltak, minden gyereket egy tanárnő elvitt, hát vagy haza engem az anyukám munkahelyére, aki akkor már a Nagymező utcában a Katszer Szűcs irodájában dolgozott. Akkor hazamentünk, mi együtt laktunk az unokanővéremmel és a nagynénikémmel, és június közepén kellett a Csillagos Házba költözni, és akkor az anyu barátnője mondta, hogy ő, meg egy barátnője, meg a nagynénikéje, meg a barátnője kislánya a Rózsa utcába mennek, és mi is oda jöhetünk. És akkor mi ketten oda mentünk abba a lakásba, és tulajdonképpen mi gyerekek ennek a terhét nem éreztük, mert mi ott a gangon játszottunk, nagyon sok gyerek volt, és mi nagyon jól játszottunk ott nyáron, és aztán október 15-én, amikor volt a Horthy proklamáció, akkor egy nagyon rendes keresztény nő kitette az ablakba egy rádiót, mert rádiót nem lehetett már akkor tartani, kitette egy rádiót, és akkor mi meghallgattuk ezt. És akkor mindenki olyan boldog volt, mert azt hittük, hogy vége a háborúnak. És levették a házról a sárga csillagot, meg szóval mindenki boldogságba úszott, aztán kiderült délutánra, estére, hogy szó sincs erről, mert a nyilasok átvették a hatalmat. Este följött a házmester, már nyilas egyenruhába, és mondta az anyuéknak, hogy hajnalba, ez október 16-án volt, hogy hajnalba elviszik őket, úgyhogy csomagoljanak össze 3 napra való élelmet, meg fehérneműt. Másnap hajnalba elvitték őket, de mi aludtunk az egyik nének, a Lili nének a kislányával, mi aludtuk, ezt átaludtuk. Mert mind a ketten 8 évesek voltunk akkor fölébredtünk, egyedül voltunk a lakásba. Este a Lili nénit, akinek a kislányával voltam, hazaengedték, mert közben ő neki született egy másik kislánya augusztusban, tehát az 3 hónapos volt, és őt hazaengedték. Nagyon késő este, nagyon. De anyut, meg a barátnőjét, az Irénét, őket nem, és 4 hétig voltak Csomádon, ott sáncot ástak. 4 hét után sorba állították őket, és gyalog visszahozták őket Budapestre, Újpesten keresztül, az újpesti összekötő vasúti hídon át az óbudai téglagyárba. És akkor elindult ez a úgynevezett halálmenet Hegyeshalom felé. 30 kilométer gyalogoltattak velük naponta. Gönyűbe beterelték őket egy uszályba, már késő este volt. És akkor azt mondta magába az anyu, hogyha innen élve kikerül, mert meg voltak győződve, hogy elsüllyesztik őket, ha innen élve kikerül, ő tovább nem megy. És akkor reggel kihozták őket az uszályból, és nagyon sok sebesült volt, és követelték, hogy orvos nézze meg őket, meg hadd menjenek be a patikába, mert ott volt egy patika közelbe, és anyu ezt a helyzetet kihasználta, és elindult visszafelé. Lerakta a kis motyóját, és csak úgy elindult. És kanyarodott az országút, és akkor óvatosan visszanézett, és nem jött senki. Arra gondolt, hogy ha utána jöttek volna, azt mondta volna, hogy WC-re megy a bokorba. És ott állt egy paraszt házaspár az út szélén, az országút szélén, és oda ment hozzájuk, hogy hol van itt a vasútállomás. És mondták, vasút, hát már rég nem mennek a vonatok, ők Pestre akarnak menni, de a katonai teherautók, amelyek közlekedtek, nem állnak meg nekik. És hogy a német rendőrrel kéne beszélni, mert annak megállnak, de ők nem tudnak németül. Erre mondta az anyu, hogy ő tud németül, majd ő oda megy.
És akkor oda ment, az anyu az nagyon bátor volt, nagyon. Oda ment ehhez a német rendőrhöz, és úgy csinált, mintha a családjával lenne, ezek a családja lenne, és mondta, hogy nekik nem áll meg a katonai teherautó, és ez leállított nekik egy katonai teherautót, és délutánra Pesten volt az anyu. És mesélte, hogy míg mentek, közben jött a menet, a halálmenet, a többi nőt vitték. És a katonák miket mondtak? Na, ezekből is szappan lesz, meg ilyeneket, és az anyu halálra váltal ült ott azon a teherautón, és akkor délután Pestre ért, és akkor eszébe jutott egy ismerőse, akinek a férje zsidó volt, és munkaszolgálatos volt, és ő hozzá elment. És azt hiszem, ő adta az ötletet, hogy menjen el a menekültügyi hivatalba, az a Vigadóban működött. Mert hát Kelet-Magyarországról nagyon sokan már akkor elmenekültek az oroszok elől, és akkor azt mondta, hogy ő Nyíregyházáról menekült, és teljesen fals adatokat diktált be, hogy hívják, és akkor kapott egy igazolványt, de hát hozzá kell tennem, hogy ő nem nézett ki zsidónak, szóval ő ezt meg tudta csinálni. És akkor a lelkére kötötte a tisztviselő, aki ezt adta, hogy ahhoz, hogy ő kapjon élelmiszerjegyet, kell, hogy dolgozzon valahol, meg legyen valami lakás. És akkor az anyu ezt megfogadta, hogy jó. És akkor ment az utcán, és látta, hogy ki van írva, hogy a Globus nyomdába, ez az Aradi utcában volt, a Globus nyomdába munkásokat felvesztek, és az anyu jelentkezett. Ez hadízen volt akkor. És akkor 1-től 100-ig kellett dobozokat számolni. Ez volt a munkája. És olyan boldog volt, hogy volt, ahol legyen napközben. És ugyanakkor szintén egy ilyen oszlopon ki volt írva egy kis cédula, hogy szobakiadó, egy albérletet hirdettek, az közel a nyomdához, a Szondi utca, Szinyei Merse utca sarkán. És oda is elment az anyu, és ott befogadt. Mondták, jó. És akkor ez a Ne Felejts utcai szomszédnőt megkérte az anyu, hogy menjen be értem a Csillagos házba, és akkor ez a szomszédnő, ez a Ne Felejts utcai nő kihozott engem. Nem tudom, lehet, hogy lepénzelt a házmester, fogalmam sincs, hogy tudott bejutni, meg engem kivinni. Mellettünk volt a Jósika utca, és ott befordultunk, és az első háznak a kapuján bementünk, és az anyu ott állt a kapu alatt. És 1 hónap után akkor találkoztunk, hát akkora öröm volt mind a kettőnknek, és akkor az anyu elmagyarázta nekem, hogy elmegyek most ehhez a Zsuzsi nénnek, hívták, nem emlékszem a vezeték nevéhez, és majd ők elvisznek engem egy Vöröskereszt gyerekotthonba. Hát a Vöröskereszt az egy szörny, szóval egy szörnyű hely volt. 5-en aludtunk egy ágyba, alig kaptunk enni, és ott a nevelőnők állandóan hisztérikus rohamot kaptak, mert féltek, hogy a nyilasok megtámadják őket. Mind ahogy állítta, később meg is történt, de én akkor már nem voltam ott. És 2 hét után egyszer csak hajnalba mondták, hogy engem keresnek. Nem tudtam, ki keres engem hajnalba. Kimentem, hát az anyu volt. Akkor azt mondta, hogy kimegyünk egy barátnőjéhez Kőbányára. Oda mentünk, és ő azt mondta, hogy van egy hölgy a Vaspálya utcába, Kőbányán, és ő elvállal majd engem. És oda mentünk az anyuval, és el is vállalt. Ez egy nagyon rendes, idős hölgy volt. Olyan érzésem volt, mintha a nagymamám lenne. Ott voltunk szembe a Kőbánya alsó vasúti pályaudvarhoz, és azt állandóan bombázták. És nem vitt le a pincébe, nem mert levinni, és akkor az ágy alá bújtam. És volt egy lánya,
akinek a Népszínház utcában volt fodrászüzlete. Egyszer bevittek hozzá, és akkor egyszer csak azt mondta, hogy nem maradhatok ott, mert egy lengyel grófot akar itt elbújtatni, aki bujkál, és én nekem el kell menni. Az éles sarkon, ott Kőbányán, a Körösi Csomót, ott volt egy nagy bérház, és oda vitt egy nőhöz, és nem mondták meg, hogy nem szabad megmondani, hogy ki vagyok. Mert itt meg lehetett mondani. És akkor én kikérdezett engem, és mondtam, hogy azt mondták, hogy mondjam azt, hogy Erdélyből menekültem. És akkor ezt mondtam, de azt nem mondták, hogy a származásomat nem lehet megmondani, és megmondtam. Másnap visszavitt a Kató nénihez, hogy ő neki nyilas a sógora, és ő nem mer engem tartani. És akkor már nem tudtak velem mit csinálni. Ez karácsony előtt volt pár nappal. És akkor bevitt anyu barátnője a nyomda elé, és délután anyu jött ki a nyomdából, és én ott álltam a Kató nénivel, és akkor hát azt mondta, hogy majd meg fogja mondani a főbérlőknek, hogy én vagyok. Mert azok meg elutaztak vidékre élelemért. És úgy volt, hogy aznap jönnek haza, és nem jöttek haza. Mert már nem tudtak hazajönni, mert már körül volt kerítve Budapest, az oroszok már körbe kerítették. És végig ketten voltunk az anyuval. Hát ami volt ott élelmiszer, azt megettük, de az utolsó 2 hétben már nem volt mit ennünk. Kaptunk ilyen kenyérhéját, szárított kenyérhéját, és akkor azt kiválogattuk, mert volt benne penészes is, és akkor azt ettük, meg akkor valakitől kaptunk melaszt. Az a cukorgyártás mellékterméke, az olyan rossz volt, legalábbis nekem, hogy én azt mondtam az anyunak, hogy én ezt nem bírom megenni, és ő erőltette, de edd, mert ez táplál, ebben cukor van. És akkor rettenetes ágyúzás volt, hát közel voltunk a nyugatihoz. Óriási ágyúzás volt, de előzőleg egy szomszédnő behívott engem, mert gyanús voltam neki. Túl jó voltam öltözve, mert abban a házban nem öltöztek így a gyerekek, ahogy én, bolykabát, meg aranygomba. És akkor behívott, és akkor azt mondta, hogy el tudod mondani a mi atyánkot? És el tudtam. És azért volt nekem hasznos volt, hogy én járhattam a református istentiszteletre, mert én ott azt megtanultam. És akkor elmondtam, és így elengedett. Mert különben biztos hívta volna a nyilasokat. Hát az ágyúszó egyszer csak csönd lett, megszűnt. És egyszer csak dörömbölés volt. És akkor 2 bácsi, nekem bácsi, fehér törülközővel oda mentek a kaput kinyitni. És ott voltak az oroszok. Említette, hogy az édesanyja egy nagy bőröntbe pakolta a Csillagos házba. Igen, egy hajóbőröntbe, az egy nagyon óriási bőrönt. Hajóbőrönttel vonultak oda be? Hát avval vonultunk mindig le a pincébe is. Az anyu mindig cipelte a pincébe is ezt a hajóbőröndöt, az összes ruhánk, cipőnk abba volt. Amikor én eljöttem utána, egy hétre rá elvitték az egész házat a gettóba, akkor ez ott maradt. És akkor ott garázdálkodtak, gondolom a házmester, a nyilas házmester. És az a bőrön nem maradt meg, mint ez a Nem, az úgy, ahogy volt, az szépen fölemelt és elvitte. És az összes ruhánk, cipőnk, semmink nem maradt. Egy kis maradék, ami volt, amit én magammal vittem, meg amit az anyu közbe szerzett, azt meg az anyu, mikor mentünk ki Újpestre, és át kellett szállnunk egy másik villamosra, és ott felejtette. Tehát szegényként magán kívül volt. De én is, mert szóval 2 holmiai voltak. Mindent előről kellett kezdeni. Mindent. Berényi Ágnes és édesanyja 1945. márciusában költöztek Újpestre, a kislány ott fejezte be az általános iskolát. Humán beállítottsága ellenére végül élelmiszeripari technikumban érettségizett, és az iparban kezdett dolgozni. Időközben férjhez ment, és fia született.
1960-ban a technikusoknak is lehetősége nyílt egy előkészítő tanfolyam után a bölcsészkarra járni. Az ELTE magyar történelem szakot elvégezve, kezdetben a Fővárosi Szabó Ervin könyvtár gyermekkönnyvtáraiban, majd második fia születése után a Budapest gyűjteményben dolgozott, majd a Széchenyi könyvtárból ment nyugdíjba. 1984-ben Tamás Bertalan református lelkész találkozót rendezett a volt skótos diákoknak az épület templomában. Berényi Ágnes ekkor tudta meg, hogy utolsó lépcsőházi találkozások után mi történt Jane Haininggel. Elhurcolását követően Auschwitzba került. Ott halt meg 1944. júliusában.